hajolj ki orkamon, s te bánat, ne írjál csak holnap. Mélyebbre kell még hajlanom, hogy semmit nem tudom daloljak. És én bennem is leng a mérleg, de nem húzza le, ahogy kell. Lágy verőfény, semmit nem értek. Csak hallom, kislány énekel. Szádon az igazság bujogjon, s te nyelj, hiszen te úgy hazudsz. Ez a bölcs átok addig fogjon, míg vitatni és szeretni tudsz. Szeretettel köszöntök mindenkit. A Szász Károly kórus hagyományos, ezúttal 4 tételben szerkesztett adventi koncertjén. Mélyebbre kell még hajlanom, hogy semmit nem tudom daloljak. Írta az előbbi versben, a megszenvedettség jussaként adódó, dalokat is megnemesítő mélységről József Attila. Hogy különböző okokból adódóan rögtön kétértelművé tegyem a szót, próbákban nincs hiány. A karácsony közelettén mindig százszoros erővel fölfakadni akaró örömöt, globális bilincsek, magánéleti megpróbáltatások szorítanak kalodába, de az ősi késztetés úgy hasít bele a várakozás hétköznapjaiba, mint az adventi koszorú gyertyalángja a korán ólálkodni kezdő sötétbe. Ha kell erőt ad, hogy szólaljon meg a hang, de profundis clamavi, a mélységből kiáltok hozzád, Uram, hallgass meg az én szómat. Ha kell erőt ad, hogyha mindent belepis a hó, utat, társat találjon az ember, okos szenvedély, kétkedő hit, működtessétek egymást kereső tekinteteink lézereit. Írja Farkas Árpád, a bátran József Attila Nagy László léptékével mérhető erdélyi költő. Ma estére az énekeket, zeneszámokat összekötő verseket az Alagutak a hóban című kötetéből vállaltam. Máté Sándor nagytiszteletű úr, Máté Sándor még nagytiszteletű asszony, Törökné Novadovszky Nelly karvezető, a közreműködő zenészek és minden kórustag nevében kívánom, hogy mélységeket, magasságokat megjárva, fekete pénteken, ezüst vasárnapon meg nem vásárolható megajándékozottsággal térhessen, indulhasson haza szűk egy óra múlva minden kedves jelenlévő. Dvorzsák Új Világ szimfóniájának egyik dallamára Déri Balázs írt szöveget, ez lesz mai estünk nyitánya. Egy másik komoly zenei klasszikus Mozart varázspólájának részlete is elhangzik, Már int a hajnal rózsa ujja címmel. Mindkét dalt elmaradhatatlan zenésztársunk, Gémes Adrien művész tanár kíséri majd. Mindig nagy öröm és az újabb elmaradhatatlanság jele, amikor a gyülekezet volt kántora szolgál újra szülőhelyén. Ferenczi Csaba Pachelbelnek a 68. Zsoltár dallamára írt korál előjátékot adja elő orgonán. Majd Farkas Árpád versorai után Gémes Adrien zongorajátéka zárja mai koncertünk első tételét, Liszt Ferenctől választott művének címe, második penzerozó, a gondolkodó. Thank you.
álmodoznak, rehó, nem Róma. Öreg füvek fáradoznak kimászni alóla. 3000 esztendeje ugyanez a tél hull, mégsem hinném, hogy az ember végül belebénul. Fölmorajló meleg testem, így csak szemek nézik, fut az idő, mint a hideg a hátamon végig. Körülfog préseivel szorongat a fagy, és én gyomrában meleg kis dalocskákat udorászok. Egyre hatalmasabb termeket olvaszta ki vélük. Jó, milyen jó is itt a párás melegből nézni, hogy vékonyodik köröttem kérge. Lám, már az északi fény is idesít. A hold átvilágít, bombázza kívülről a nap. Jó, bizony jó itt, a fagy meleg gyomrából kifelé dudorászni magam dalaimmal. Thank you.
akkorát sem a fájóan tapasztalható társadalmi megosztottságot kívánjuk megjeleníteni második tételünkben. A teremtés nemekben is megnyilvánuló ősi rendjét, az egyéni szólókból közösségi hangzássá szerveződő harmóniát annál inkább. Egy újabb vers után a férfi kar Kodály Zoltánnak a 33. Zsoltár dallamára írt vicciniumát adja elő. Ugyancsak Kodály Zoltán szerezte a Karácsonyi Pásztortánc című egynemű női karra írt művet, amelyet a Női Szólamok kamarakórusa szólaltat meg. Őket egy újabb vagy régi új vendég kíséri fuvolán, a hajdani zeneiskolásból mára fuvolatanárá lett Papp Csővári Dóra, akihez imában hallhattunk. Draskóczi László karácsonyi népénekeket, népdalokat dolgozott fel több szólamúvá. A Dicsőség, Messiásunk született, Ó dicsért Isten kezdetűekben szólót énekelnek Sallai Ramona, Varga István és Hajdú István. És hogy az imént említett harmónia kiteljesedjék, felszólnak a harangok is, de ezúttal Louis Vian Westminsteri Harangok című orgonaművében elmaradhatatlan kántorunk immár elmaradhatatlan társának, Ferencini Kós Anita orgonaművész előadásában. Farkas Árpád vonatok. Szapora kip-kop kattogással várnak a havazás tömött testében alakutakat a vonatok. Reggelek, nappalok, éjek fehére mállik, a zakatol a szuszogó élet vége láthatatlan síneken, békésen pipálgató kémények vacsorafüstjét, farsangi válok zsivaját, faluszélen heverésző házikók öreg szagát, a csuk-csukodó ajtók becsípik, s vonszoltatik szürkülő őszülő hajánál fogvás nyomukban az álmatag világ, madzagon ránduló dobozok a borzóhóban a falvak, hökkelve koccannak össze a szágódó házak, asztalfiókjaiban a kések, a tornyok. Bennük lihegő nyelvű, hótömte torkú harangok. Vége láthatatlan hosszú vonatok zakatolnak a patyolatében, sziszegő, szuszogó, csattogó szerelvényé rándul mögéjük a világ, horzsolják habzó ezüsté a táj testét, vásnak, elvásnak, mire valahová, valamikor megérkezünk. Meg lett ez is.
és a szűzmény, és a szűzmény, Jézusának, Máriának énekel.
Oh,
korábbi fuvoloszó szólójátékban is hamarosan hallható lesz. Harmadik tételünket a talán legismertebb, többeket megzenésítésre is készhető Farkas Árpád vers a Dúdoló nyitja. Ezt egy újabb Draskóczi László feldolgozás követi. Ó, jöjjetek hívek ma lelki nagy örömmel! Így erősíti meg az ének kezdett ma esti szándékunkat. A Jertek azért keljünk fel című átdolgozásban szólót énekel Szabó Mária, Máté Sándorné, Varga Zsófia, Máté Sándor és Máté Dániel. A viszonylag könnyedebb hangvételű dalok után ismét egy kodályomi megszólaltatásával próbáljuk meg bejárni az időtlen mélységeket. Időtlen, hiszen 18. századi misekönyvből származik, azaz 1943-ban több szólamúvá komponált alapmű, amelynek Szedő Dénes fordította magyar szövege, most 2015-ben is érvényes vágyakat tükröz. Jövel, jövel, Emmanuel, csak téged áhít Izrael, és hozzád sóhajt untalan, mert Isten híján pontalan. Meglásd, meglásd, ó Izrael, hogy eljön Emmanuel. Szólót énekel Szabó Mária, Máté Sándor és Máté Dániel. A kiteljesedő kórusmuzsika után az említett fuvolajáték következik. Doppler magyar fantáziáját Papcsővári Dóra adja elő. Zongorán kíséri Gémes Andrea. Farkas Árpád Dúdoló. Havazás lennék, lengőn áldó, gyűrött arcokra, földre szálló, vigasztaló nagy csöndes ének, lélegzete a mindenségnek. Havazás lennék, mintha volna kedvem és pénzem annyi hóra, melyen ember íhítványbőrben havazhat egész esztendőben. Lassún, mint akit nem is kérnek, lennék föld felett lengő ének. Egy szál ingben is elringatnám, elmúlásommal sem ríkatnám, lennék mindenki ingecskéje, öltözködnék a szegénységre, ne üssön át az éjszakákon vacogó lélek, fázó álom. Havazás lennék, lengőn áldó, gyűrött arcokra, földre szálló, csitítgató is ott, hol lázban, méltóságos a pusztulásban.
ége. Ó, jöjjetek, imádjunk! Ó, jöjjetek, imádjunk! Ó, jöjjetek, imádjunk! Az Úr Krisztus! Jöjjetek, azért kelljünk fel, Betlehembe menjünk el, dicsérjük mi Úrunkat, imádjuk Jézusunkat, kelljünk fel, menjünk el. Születésén Istennek, az angyalok örülnek, és vígan énekelnek, dicsőségen Istennek, dicsőség Istennek. Életessék a földnek, nagy magad.
Mai esténk a negyedik záró tételéhez érkeztünk. Alagutak, vagy ha akarom, járatok a hóban, szól majd az utolsó Farkas Árpád vers szíve. Külön járat, szól Máté Dani 1-2-3 személyes, vers megzenésítésekben utazó együttesének a neve. Új jöjj, üdvözítő című ének feldolgozásában Dani zongorázik Varga Zsófi énekkel. Juhász Gyula Karácsony felé című verse is külön járatra hangolva hangzik majd fel Máté Dani énekével. Az est záró darabjai következnek ezután. Kuk a mennyben fenn a trónusnál, gitáron kísér Máté Daniel, végül Mendelssohn Hadd, mint az egész ég, amelyet Ferenczi Csaba kísér orgon, amit zeng az egész. Farkas Árpád, Alagutak a hóban. Havasztam volna magam is, de lám, hogy megerett. Hatalmas vad pelyhekben hull a hó a szülőföld felett. Térdig, derékig, torkig ér, suttogva folytogat, parázna habzás lepi el a torony gombokat, s már égig érő hó van a táj. Moccanatlanul e nagy pólyákban a lét hallgatni tanul. Kasszák és kések éle mennyboltig bebugyolálva, fuldoklon fordul fehérbe a falvak szuszogása, nem koccan kő a kőhöz, hótömte szája szól, aki beszél. Nagy havak gyomrában az értelem békésen erődögél. Alagutakat a hóban, milliomi egymást kereső utat. Itt a szívdobogás is havat olvaszt, s álmok keringenek az öröm és kín eltömíthetetlen járatain. Városok, falvak szívhangja hallik, kásásodik a tél tömött fehérje. Okos szenvedély, kétkedő hit, működtessétek egymást kereső tekinteteink lézereit, alagutakat a hóban. Hű szándék, mozdulat, törékeny álom, didergő elme ne éljen a hó húsában, örökre elkeverve. S ha majd a mennyei vatt a szánkból kifordul, nem a fagybandái zenélnek. Viduljon taposó táncra a láb, olvasszon világ nagy termeket köré az ének.
Istenünk.